Szereted a szifit? Akkor el tudsz képzelni egy olyan választási rendszert, ami nem csak azért van, hogy valakit örökre hatalomban tartson? Ennek a kétrészes videónak az első részében végigvettük, milyen kérdéseket kell feltenni, ha új választási rendszert szeretnénk. Most pedig jöjjön a második rész, EPP választási rendszerével. Figyelem, eretnek gondolatok következnek. Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok, EPP vagyok, és ismét elmélkedek. Most éppen arról, hogy szerintem milyen legyen az új magyar választási rendszer. De előre szólok, nem állítom, hogy amit most hallani fogtok, az a tökéletes megoldás, sőt, nem is biztos, hogy olyan létezik. Elvégre a demokrácia az nem valami IKEA bútor, ehhez nincs összeszerelési útmutató, csak egy rakat fura alkatrész, meg most már ez az EPP videó. Szóval, ha te másképp gondolod, vagy még jobb gondolatod van, vagy csak nem értesz valamit, kérlek, koptasd a billentyűzetet a videó alatt, mert a szabad kommentelést még nem tiltották be. Na és most már tényleg lássuk az én válaszaimat. Szerintem az új magyar demokrácia azzal indul, hogy az emberek fejében is új lapot nyitunk. Például az a mantra, hogy egy az egy ellen kell a Fidesz ellen indulni, az nem a világegyetem alaptörvénye, hanem a Fidesz aljas választási törvényének az egyenesági következménye. Az új rendszerben erről majd le kell szokni, és szerintem támogatni kell majd a beszállást a politikába. De meg kell akadályozni, hogy valaki megint a saját képére hajlítsa a jogállamot. Igen, és itt valamiért Viktorra nézek. Jó, én a fontos kétharmados törvények helyére népszavazást tennék. Bizonyos dolgokat csak a nép dönthetne el, és csak a nép változtathatna rajtuk. Képzelj el egy Magyarországot, ahol nem elég 135 gombnyomás 10 millió magyar sorsának megváltoztatásához. Jó, rögtön az első ilyen népszavazás dönti el jellegű dolog, az pont a választási rendszer. Na jó, lehet, hogy a második az alkotmány után. Na, én ezzel vágnám át a gordiuszi csomót, így nem kéne annyira félni a jövőben a kétharmadtól és az újabb nerpétum mobilés túlhatalomtól. És ha már népszavazás, könyörgöm, ne kelljen nyakatekert jogászkérdésekre válaszolni igen-nemmel. Szóval ne olyan legyen a kérdés, hogy mondjuk egyetérte ön azzal, hogy az alaptörvény 14. cikkének 3. bekezdése ne sértse a BTK 28. cikk első alpontját. Jó, tehát legyen olyan, hogy ön szerint merre menjünk? A válasz jobbra, B válasz balra, C válasz bármerre, csak Orbán nélkül. Jó, de térjünk vissza a választási rendszerhez. A megyei önkormányzatot én beszántanám, és a helyét sóval behinteném. Mert ez egy kádertemető, ahova csak az ellenzéket szivatni járnak. A fővárosi önkormányzatot viszont megtartanám, de ez egy külön téma, amit most nem fejtenék ki, mert szerintem megérne egy külön videót. Mondjuk az lenne a címe, hogy Karigeri furcsa univerzuma. És én amúgy nem hoznék létre további szinteket, például nem szeretnék alsó és felsőházat, Gryffindort meg Hugrabugot, hanem másképp közelíteném meg az egészet. Először is nem tartanám meg a fix parlamenti létszámot, helyette azt vezetném be, hogy X szavazónként legyen egy mandátum. Ha fogyunk, a parlament is fogy. Ha szaporodunk, nő a padssor. Egyszerű, mint a szorzótábla. Ez amúgy nem annyira eretnek dolog, hiszen az önkormányzati helyek száma már most is a lakók számától függ. És az szerintem jó is úgy. Na, például az országgyűlési választások esetében van kb. 7.700.000 belföldi szavazó, meg kb. fél millió külföldön, ez mondjuk 8.200.000, és erre van 199 mandátum.
Vagyis most mintegy 41.200 szavazóra jut egy mandátum. A kis matekomhoz az lenne célszerű, hogy a mandátumok száma 3-mal osztható legyen. Mondjuk 204, ami alig több, mint a mostani. Az az ötletem viszont már tényleg eretnek, hogy szüntessük be a listákat. Nem tudom, kinek hiányoznak a pártkáderek, akik listán mindig bejutnak, de senkinek se tartoznak elszámolással. Tisztelet a kivételeknek, de nagy részük teljesen felesleges, haszontalan. Szavaznak, ahogy a pártjuk mondja, mert a frakciófegyelem fontosabb, mint Japánban a vonatmenetrend. Nekem viszont nagyon fontos, hogy a képviselők elszámolási kötelezettséggel legyenek azok irányába, akik megválasztották őket. Szóval szerintem csak egyéni választás legyen, de azért izgalmas legyen. Na, ezért az én rendszerem úgy néz neki, hogy nem 204 választókörzetet csinálnék, hanem csak harmadannyit, 68-at, de mindegyikben 3 mandátumot osztanék, és mindenki 3 X-et tehetne. Ad abszurdum, akár ugyanaz mellé a jelölt mellé is. Sőt, egy jelölt akár több körzetben is indulhatna. A kisebb pártok esetében lehetne az a releváns stratégia, de azért kell valami korlátozás is. Mondjuk pártonként max. 204 indulás lehessen, szóval egy párt indíthat 204 jelöltet, vagyis mind a 68 körzetben 3-at, vagy stratégiázhat úgy, hogy a gyengébb jelölteket több körzetben indítja, de akkor összesen csak kevesebb jelöltje lehet. Jó, a kis Móriczka ábrámon 3 körzettel, 9 mandátummal és 9-es indulási korláttal mutatok be pár kombinációt. A felső ábra, a magabiztos nagypártok stratégiája, ők 9 jelölttel úsznak rá a 9 mandátumra. A középső ábrán egy közepes párt stratégiája, ők 6 jelöltet indítanak, az erősebbeket egy körzetben, a gyengébbeket többben. Az alsó ábra meg egy kispárt stratégiája, aki csak 3 jelöltet indít, de azokat az egész országban. A parlamentbe az jut, aki összeszed X szavazatot, az X pedig az érvényes szavazatok száma osztva a mandátumok számával. Például, ha összesen 204 mandátum van, és a 22-eshez hasonlóan 5.700.000 szavazatot adnak le, akkor 27.941 szavazatot kell bezsebelni a bejutáshoz. Aki legalább ennyi szavazatot kapott, az egyenes ágon bejutott. Akinél megmarad felesleg, az ajándékba adhatja másoknak, hogy vigaszágon ők is bekerülhessenek. Na és itt jön a képbe a pártvezető kedvenc elfoglaltsága, a füstös szobákban kötött megállapodások. Csak itt nem titkos paktumok vannak, hanem transzparens szavazatcsencselés. Na, üdv a füstös szobák átlátszó verziójában. Mert ebben a rendszerben nyilvános lesz, hogy ki kinek adja a kapott szavazatait, ami az első lépés a számunkérhetőség irányába. Szóval, ha jelöltnek a bejutáshoz szükségesen felül még maradt mondjuk 1600 szavazata, ugye, ami neki nem kell a bejutáshoz, akkor abból 800-at odaadhat egy másik jelöltnek, mondjuk Kaja Ibrahimnak, akinek pont 800 hiányzik, a többit meg irigy módon nem adja oda Josip Totnak, akinek szintén 800 kéne a bejutáshoz. Akinek meg nincs meg az X szavazata, az meg vagy kuncsorog másoktól, vagy lemond a bejutástól, és szétosztja, amilyen van, ahogy neki és a pártjának tetszik. Annyit még hozzátennék, hogy a szavazat átadás a távolsággal drágul. Például saját körzeten belüli induló számára 100 szavazatot 100 szavazatba kerül átküldeni, a szomszéd körzetbe 110-be, 2 körzettel odébra meg mondjuk 120-ba. Ez ösztönöz a helyi együttműködésre, és visszafogja az ilyen országos szavazatkupec kaszkadőröket. Kell ezt még finomítani, de azért értitek itt a lehetőségeket. Ha például egy fideszes jelölt bejuttat egy DK-st, vagy fordítva, hát akkor mind a kettő számoljon el a szavazói felé. A kispártok számára
Nyitott például az a stratégia, ami a nagyok számára ugye az indulási korlát miatt nem opció, hogy csak 3 jelöltet indítanak, de azokat az egész országban elindítják. Ugye, hogy minden lehetséges szavazatot így összeporszívozzanak. Sőt, a kicsik akár előre megállapodhatnak, hogy a legtöbb szavazatot kapó felé ajándékozzák tovább a szavazatokat, így legalább egyikükbe jut, és egyfajta versenyt is tarthatnak egymás közt. Jól látszik, hogy én támogatnám a kispártokat is, és azt is, hogy ne veszhessen el a rájuk leadott szavazat, mert azt képzelem, hogy a kispártok a politika vérfrissítése, hát vérfrissítésre meg nagy szüksége van a magyar politikának. A végén pedig simán kijöhet, hogy nincs kitöltve mind a 104 mandátum. Az így kimaradt mandátumokat a civileknek adnám. Például úgy, hogy őrájuk is lehetne szavazni külön lapon, mint egy országos egyéni választásként. És a legtöbb szavazatot kapó civil jelöltek sorban jutnának a kimaradt helyekre, vagy simán lehet mondjuk 3 dedikált civil hely és a 204-en felül, amire meg rájönnek a csencselésben leforgácsolódott szavazatok miatt be nem töltött helyek. Jó? Szóval ebben a rendszerben nem kell taktikáznod, hogy kire szavaz, csak azért, hogy ne vesszen el a voksod. Szavazhatsz arra, akit a legjobbnak tartasz, mert a szavazatod akkor is hasznosul, ha a te jelölted nem nyer, legrosszabb esetben amúgy egy civil jut be vele. És én a civileknek egyfajta kiemelt szerepet adnék. A parlamenti részvételen felül ellenőrzési kötelezettséget. Ahogy a Direkt 36 meg a Transparency kinyomozza a hatalommal való visszaéléseket, ugyanígy a civil közösség kaphatna egy olyan hatáskört, hogy például érdemtelenné váló politikusokat új megmérettetésre kényszeríthessen. Magyarán időközi választásokat írhasson ki, ha valaki gyorsabban gazdagszik, mint bevallja. Vagy tudom is én, valami rokonára iratja a fél országot, nem mintha hallottam volna ilyenekről. Na, ehhez és a civil társadalom erősítéséhez kellenek nekik a parlamenti képviselők. És akkor térjünk vissza itt a kis Móriczka ábrámhoz, tegyük fel, hogy az egyszerűség kedvéért mindhárom körzetben 100 ember ment el szavazni, vagyis 300 szavazat oszlik el a jelöltek között. 100 szavazat kell a bejutáshoz, kékkel fölírtam a kapott szavazatokat, ugye a nagypárt egyes jelöltje megkapta a 100 szavazatot, ő alanyi jogon bejut, az első körzetben a nagypártnak van még 100 szavazata, szóval házon belül be tudnak juttatni még egy jelöltjüket, 2-2 vagy 3-kát, tehát ezt maguk közt eldöntik. A középső szektorban kapott 140 szavazat is elég egy jelöltnek, de a harmadik körzetben segítség kell, ugye oda lehet adni a középsőből is, vagy csencselni egy másik párttal, hogy veszteség nélkül mehessen át a szavazat. Jó? Na, aztán ott van a közepes párt, 2-es jelöltje, összesen pont 100 szavazatot kapott, ő is bejutott alanyi jogon. Mindenki másnak a közepes pártból csencselni kell. A másik vége, ott van a kis párt, aki most az egyszerűség kedvéért mindenhol 10 szavazatot kapott, így összesen van nekik 90. Na, nekik össze kell kuncsorogni még 10-et, ha be akarnak jutni. Nekik bárki veszteség nélkül adhat, hisz ők mindenhol indultak. És akkor megy a nagy adok-kapok, és az adok-kapok végén, ha mindent kioptimalizálnak a pártok, akkor ki tudják szorítani a civileket. Ha meg nem, akkor egy civil is bejut, és alaposan leellenőrzi a pártos emberkéket, hogy nem tudom én, nem vettek-e új nyaralót egy közbeszerzés árából. Na aztán lényeges ötlet még, hogy nem adnék pénzt az indulóknak. Ehelyett mindenki kreditet kap, amit csak a választási boltban költhet el. Csak onnan vehetnek választási plakátot, tévéreklámot, szórólapot, meg mindent. Indulónként egyforma áron, egyforma limit erejéig. Ugye limitált erőforrásra, például óriás plakátra lehetne licit is, hogy kinek ér meg többet 20 nap az oktogonon. Na és mivel a pénz ki van zárva a rendszerből, a kamupártok el se indulnak. Hát nem éri meg nekik.
Az elszámolás ellenőrzését természetesen a civilekre bíznám, ők döntenék el, hogy mi számít bele a limitbe és mi nem. Vegyük észre, hogy ebben a rendszerben a Fidesz kb. Még április 22 áprilisában elköltötte a 26-os választási kreditjeit. A nemzetiségi szavazást szándékosan hagytam ki. Az általam vázolt rendszerben a nemzetiségiek is indulhatnak ugyanúgy, mint bárki más. Ők is csencselhetik a szavazatokat, és nyerhetnek valódi képviseletet a tisztelt házban. Sőt, felőlem ők részt vehetnek akár a civil szavazáson is, ha nekik azt tűnik jobbnak. A módszer a határon túliak számára is közvetlen képviseletet biztosítana. Amikor számoltam a szavazókat, már beleszámoltam őket is. Szóval ott is lennének körzetek és indulók, akár magyar, akár helyi indulók, és döntsék el maguk, hogy kire bízzák a saját képviseletüket. Én ugye láthatóan teljes jogot adnék nekik, de ha más kevésbé szereti őket, be lehet tenni a rendszerbe egy szorzószámot is, hogy egy külhoni szavazat mondjuk csak 0,6 hazai szavazatot érjen. Jó, kell némi mókolás a rendszeren, de működne. Még a részletekhez tartozik, hogy megtartanám a papíron szavazást, mert abban jobban bíznak az emberek, és az igazság, hogy van egy ilyen kellemes retro feelingje is. Max a külföldön élők és a külhoniak számára biztosítanék online vagy levél lehetőséget, ha annak a biztonságát tudnánk szavatolni. Az meg magától értetődő, hogy a külhoni és külföldön tartózkodó magyarokat egyformán kell kezelni. Ha az egyiknek biztosítjuk az online vagy levélszavazás lehetőséget, akkor a másiknak is. Ha az egyiknek nem kell több 100 kilométert utazni, akkor a másiknak se kelljen. És megtartanám az ajánlásgyűjtés intézményét is, de nem papíron, hanem appal online ügyfélkapus azonosítással, hogy ne lehessen másolni, és mindenki menet közben ellenőrizhesse, kinek adott ajánlást, vagy akár vissza is vonhassa. A közvetlen köztársasági elnök választás nekem mindegy, mert ma nincs akkora szerepe, hogy számítson. Csak kétszer lehessen valaki miniszterelnök kérdés meg, hát szerintem csak egy populista kérdés, nekem mindegy. De remélem, hogy nem csak ezt fogják majd népszavazásra bocsátani. Ha jól tévedek, akkor ezzel meg is válaszoltam az első rész minden kérdését, szóval ide a végére jöjjön a komolyan rész a legelszántabb nézőknek. Ugyebár úgy vezettem föl az ötletemet, hogy eretnek. Ami alatt azt értem, hogy szakít a hagyományokkal, és ilyen értelemben hívhattam volna ugye unortodoxnak is, csak azt a kifejezést már lejáratták, és ma már az elbaszott szinonimája. Lényeg, hogy szerintem az új idők új módszereket követelnek. Érdemes túllépni a megszokott posványszagú megoldásokon. Ennek első lépése, hogy fel kell fogni, hogy a szabadság azt is jelenti, hogy azok a megkötések, amelyeket eddig fix pontnak vettünk, azok csak az elménk korlátai. Jó, ezt is meg akartam mutatni ezzel a szokatlan megoldással. És nem gondolom, hogy a döntnökeink fölkapnák az ötletemet, abban se vagyok biztos, hogy képesek lennének megérteni a benne lévő lehetőségeket. Arra tippelek, hogy 26-ban szokás szerint maradnak a konvencionális módszereknél, amivel csak a megszokott szart lehet kicsit megkavarni. Szóval lehet, hogy a régi módszerek mellett a régi megmondó embereken is túl kéne lépni, és tiszta lappal kéne indulni végre valahára. Jó, és ide most nem teszek záróképet. Ha valakinek hiányzik, az jelezze kommentben. Ja, és a videó elkészítéséhez nem használtam államtitkárokat, még a savanyú képüket se a citromhoz.